Sziasztok! Az utolsó vacsora terme. Egy cicával vagyok, kivételes pillanat. Pedig lent vannak egy csomóan. Lehet, hogy nem tudják a titkos bejáratot. És azért nem jönnek föl. Na, szóval ez az utolsó vacsora terme. Itt van az illet fája, és ott van a szőlővessző. Filmből van. Majd mindjárt csinálok egy sófárfújást. Igen. Megfújom a sófárt, bocsánat. Na. És alattunk Dávid király sírja, fölöttünk meg Szentlélek kiáradásának a helye. Azon a lépcsőre fog menni. Hol van? Ott. Hát itt nem látszik a lépcső. De most már látszik, szóval ott azon a lépcsőre fog menni. Na, sziasztok!